tisztelettel köszöntöm kedves vendégeinket ezen a különleges alkalmon, amikor iskolánk elsős tanulóit hivatalosan is az iskola polgáraivá avatjuk. Ez az ünnepség egy meghatározó pillanat mindannyiunk életében, hiszen új tagokkal bővül iskolai közösségünk, akik most teszik meg első lépéseiket ezen az izgalmas úton. Ez a nap nem csupán az elsősökről szól, hanem mindannyiunkról, akik támogatjuk őket ebben a kihívásokkal teli utazásban, amely az iskolai évek alatt vár rájuk. Hiszem, hogy ez az alkalom méltó kezdete lesz a tanulók előtt álló sok-sok sikeres és emlékezetes iskolai évnek. Most pedig fogadják szeretettel elsőseinket és osztályfőnökünket, Ábel Lászlónét, Gabi nénit. Sok szeretettel köszöntöm mai ünnepségünk minden kedves vendégét, szülőket, nagyszülőket, iskolánk tanárait, tanulóit, és megkülönböztetett szeretettel titeket, kedves kis elsősök. Rendhagyó, kivételes alkalom ez a mai iskolánk történetében. A legkisebbjeink ezen a délutánon válnak igazi, magyar széki általános iskolássá. Szeptemberben az iskolacsengő hívószavára érkezett hozzánk 23 kisgyermek, akik meglepetten, csodálkozó tekintettel lépték át az iskola ajtaját, és várták, milyen lesz az első nap, milyen lesz a többi és a többi, milyen lesz a tanulás. Eltelt néhány hónap, és mennyi minden megváltozott, mennyi mindent megtanultak már. Most már ismerik az iskola épületét, minden tantermet. Tudják, milyen tanóra következik, mikor van a szünet. Minden nap bepakolnak az iskolatáskába, minden nap elhozzák a felszerelésüket, megírják a házi feladatot. Megkezdték az írás, olvasás, számolás rejtelmeinek felfedezését. Most arra már talán nem is igényelnek segítséget, ha valamit el szeretnének olvasni. És néhányan már egészen jól megtanulták a német nyelvet is, amiről mindjárt tanúbizonyságot is fognak nekünk tenni. Minden nap rengeteget tanultak, rengeteg újat tanulnak, és még tanulni is fognak. A gyerekek sokat tanultak, de azért ez mellett játszottak, sportoltak, részt vettek az iskolai programokon, ünnepélyeken, mindezekkel színesebbé téve mindennapjaikat. Tanítónéniük, Gabi néni segítségével hamar megtalálták helyüket az iskola tanulói között, akiket most arra már megelőznek a folyosón, és akikkel vidáman játszanak az udvaron a szünetekben. Közösségé formálódtak, és tették ezt mindezt tanáraik és iskolatársaik szeme láttára. Kedves szülők! Minden édesanya és édesapa azt szeretné, hogy gyermeke szép és boldog életet élhessen.
Ehhez azonban a gyerekeknek teljesíteniük kell az előttük álló feladatokat, de nekünk, szülőknek és pedagógusoknak végig mellettük kell állnunk. Egyengedni kell az útjukat, de azt is hagynunk kell, hogy megedződjenek, önállóvá váljanak. Kérem, bátorítsák, segítsék továbbra is gyermeküket, nagy türelemmel és szeretettel biztassák őket akkor is, hogyha egy-egy betű kicsit kacskarongósra sikerül, vagy az a dolgozat nem éppen a legjobb osztályzatot, vagy nem maximális pontot érte el. Mi pedagógusok is ezt tesszük. Kedves elsősök! Már mindannyiótok számára természetes lett, hogy iskolánknak, a Magyar-Széki Általános Iskolának vagytok a tanulói. Magyar-Széki iskolásnak lenni nagy büszkeségre ad okot, de egyben kötelezettséget is jelent. A felsőbb osztályokban is jusson majd eszetekbe, hogy akit a mai napon iskolánk tanulójává fogadunk, az elfogadta közösségünk szabályait, a szorgalmas tanulást, az illemtudó viselkedést, egymás tiszteletét, a hagyományok ápolását. Okozzatok sok örömet szüleiteknek, tanítóitoknak, és természetesen magatoknak is. Befejezésül egy amerikai rendezőnek a jó tanácsát szeretném nektek mondani, amit kérlek nagyon figyeljetek, és tartsatok is be. Tanulj meg mindent, amit lehet, amikor csak lehet, akitől csak lehet. Egyszer eljön az az idő, amikor hálás leszel ezért magadnak. Továbbra is sok sikert kívánok nektek a Magyar-Széki Általános Iskolában. Köszönjük szépen Barbara néni kedves szavait, mellyel megnyitotta ezt a különleges eseményt. Most pedig elérkezett a pillanat, hogy megcsodáljuk iskolánk legfiatalabb tagjainak tehetségét, akik sok szeretettel és lelkesedéssel készültek erre a különleges alkalomra. Fogadják őket szeretettel, és elvesszük az előadásukat. Guten Tag,
zetét. Peti áll a ház előtt, szíve jobbra húzza őt. Balra van az iskola, esze súgja, menj oda. De nehéz az iskolatáska, ilyen szép napos délelőtt. Peti áll a válaszra várva, hát ha lesz, ki megszánja őt. Arra ment egy kis leány, Peti sosem látta tán. Az eszem helyett jobb, ha a szív vezet. Elcsillant a két szeme, inkább tartok ő vele. Elindult a lány után, bármi lesz is ezután. De nehéz az iskolatáska, ilyen szép napos délelőtt, és elindult fürdén a lába, valahol a kislány mögött. Ó, de szörnyű pillanat, átszedetted jól magad, épp ott állnak ők az iskola előtt. Ez a nap már tönkrement, a kislány iskolába ment. Hát most mit tegyek, én is felmegyek. Könnyed vált az iskolatáska, lehet szép napos délelőtt. Együtt járnak most iskolába, s Peti mindig megvárja őt. Könnyed vált az iskolatáska, lehet szép napos délelőtt. Együtt járnak most iskolába, s Peti mindig megvárja őt. Az esztendő elszaladt, nagyot nőttem ez alatt. Kis iskolás azért nem, ki nem hiszi, jöjjön velem. Iskolába sietek, nem ülök már anyam. Iskolában jól figyelek, ha kérdeznek, megfelelek. Tanulok is szorgalmasan, piros pont lesz a jutalmam. Érdekes, de amióta iskolába járok, a felnőtteket egyetlen dolog érdekli. Mindenki megkérdezi tőlem. Szeretsz-e iskolába járni? Én először azt válaszoltam, hogy nem tudom. Amikor sehogy se akar vége lenni a órának, és muszáj harapnom egy picit az uzsonnámba. De a mögöttem ülő árulkodós rákezdi, hogy tanítónéni, kérem a Szabi megint teszi. Akkor nem szeretek iskolába járni, és ha a többiek ezen nevetnek, akkor meg annyira nem szeretek, hogy majdnem sírok. Hát ezért nem tudok mit válaszolni arra, hogy szeretek-e iskolába járni. Amikor Gabi néni olyat kérdez, amire senki nem tud válaszolni, csak én, akkor szeretek iskolába járni. Van, amikor szeretek iskolába járni, és van, amikor nem. Amikor reggel kijövök a kapun, és végigmegyek az utcán az iskolatáskával, akkor szeretek. És minden
mindenki látja rajtam, hogy én már iskolán folyok, akkor szeretek iskolába járni. Év múlik, évet ér. Egymás hagyja még testvér. Vita, vasz, virágként, kozorús, nyár, kalász, ősz, gyümölcs, télen. Madár dalra ébrednek a fák, nyújtózkodva álmaikat igazgatják. Új ruhájuk nem sokára készen, tavasz szabó varogatja évben. Zöld a levelek, sokasága mintájuk, pompázatos virág, firom szoknyájuk. Tavaszbárba így indulnak vidáman, lenge táncot uroknak mind a hányan. Tél, hamad, terén. Napocska, április van látod, felejted jól megnézni, talán a raktáról. Megérkezik hosszú útról, fázni fog a gólya, pedig neki szép hazánkba, itt van a nyaralója. Készül a sok dalos madár, hozzánk vissza délről, gondoskodjál jó napocska neki keleségből. Melegebben süss napocska, hogyha visszatérnek, vidámban töltse be az erdőn, mezőt, rétet. Ha mi hozzánk vendég jön, anyukám feketét főz, s becsukja a szobánk ajtaját, mert oda jobb be se nézni. De sajnos a tanítónéni előre megüzente anyukámnak, hogy ne tekintsük őt vendégnek, mert csak a családdal szeretne megismerkedni. Ezért anyukám lemosta az ajtókat, és elrakta a kabátokat meg a cipőket az előszobából. Apukám megragasztotta a fotel lábát, és becsavart még 2 villanyégőt a csillárba. A Bori meg leszedte a színészképeket a falról, én pedig kivittem a vadgesztenyéimet az erkére. Amikor már olyan rend volt, amilyen nem szokott lenni, akkor átküldtük a szomszédba a pacsitacsit, mert ő nem tudhatja, hogy a tanítónéni nem vendég, és megrághatja a cipőjét, mint a többi vendégnek szokta. De a tanítónéni csak fél órája után mégis jól megismerkedett a családdal. Közben megérkeztek a Bani bácsikertől, az alpuk lakók felkiabáltak, legurultak a geszték az erkéről. A szomszédból hazavarták a pacsitacsit, mert nem tudta, hogy az ökonyájukba is szavatisztának kell lenni. De én nem is bántam, mert így a tanítónéni legalább láthatta, hogy mi itthon is elég elevenek szoktunk lenni. Kedves vendégeink, tanárok és diáktársak! Most elérkeztünk az ünnepségünk egy újabb fontos részéhez, amely során iskolánk elsős diákjait hivatalosan is az iskola polgáraivá avatjuk. Kérem, hogy Barbara néni, Gabi néni és a segítők fáradjanak ki, hogy közreműködjenek ebben az ünnepélyes pillanatban.
első osztályos diákjaim! Amikor meghalljátok a neveteket, álljatok fel, és gyertek ki, hogy átfessétek a szalagot, mely jelképezi, hogy a Magyar Széki Általános Iskola polgárai lettetek, és üdvözölhessünk benneteket közösségünkben. Bukovics Arnold. Fábián Ajsa.
Csaba. Orsos Liliana. Sántovi Anna. Sárközi Csaba. Smányi Botond. Szabó Alex.
fogadalomtétel, amely során elsős diákjaink ünnepélyesen megfogadják, hogy hűséges és aktív tagjai lesznek iskolai közösségünknek. Kérem, mondjátok utána a fogadalom szövegét. Én fogadom, hogy iskolám szabályait pontosan betartom. Nem henyélek, szorgos teszek. Hogy rám mind büszkék lehessetek. Megtanulok számolni. Szépen írni, olvasni. Hamarosan minden titkot meg tudok majd fejteni. Én leszek a legjobb diák. A Tiszán innen Dunántúl. Dicsőséget szerzek. Akár az operencián túl. Mosolyt adok és kapok. Tiszta kicsiny szívemmel. Szerető lelkemmel. A földkerekségen mindenkit meghódítok. Kedves elsősök! Szeretettel gratulálunk nektek, hogy mostantól ti is a Magyar Széki Iskola diákjainak soraiba léptetek. Nagyon büszkék vagyunk rátok, és örömmel köszöntünk benneteket iskolánk közösségében. Kívánjuk, hogy a nálunk töltött évek nagyon tartalmasak és szép emlékekkel telve legyenek. Legyetek boldog és büszke magyar széki diákok. Ehhez kitartást, szorgalmat és sok sikert kívánok! Hogy hallják még ott fent is,